tavalyi esztendőben a 12 agrárfelsőoktatási intézménybe 98 jelentkező volt. Komoly bajok vannak, ezzel kezdte Nagy István miniszter. A tárca egyik legfőbb célja, hogy elősegítse a generációváltást az agráriumban, mert kevesen választják hivatásul ezt a területet, annak ellenére, hogy stratégiai ágazatról van szó. A diákok létszámát már középiskolai szinten növelni szeretnék. A miniszter Horváth István országgyűlési képviselővel együtt találkozott a Dunántúli Agrárszakképző Iskolák tagintézmény vezetőivel, akikkel sorra vették a problémákat. Mint kiderült, sokkal inkább az élethez kell igazítani a tananyagot. Hogyan tudjuk megszervezni a gyakorlati oktatást, hogyan tudjuk a gyerekeket egyre közelebb vinni az élethez, és hogyan tudunk olyan műszaki, technikai környezetet biztosítani a tanulók számára, amellyel megtanulhatják azokat az eszközöket használni. Konkrétan fölmerült a tanuló traktornak a kérdése, hogy hogyan tudjuk a gyerekeket megtanítani, vezetni ezt a járművet, hogyha 30 éves elavult eszköz áll rendelkezésre. Tehát nagyon konkrét feladatokat kaptam, amit nekünk majd meg kell oldani, mind a 63 képzési helyünkön az országban. Ma már olyan modern technikák vannak az agráriumban, ahol napra kész és felkészült szakembereket kíván ezeknek a használata. Vonzóvá kell tenni a mezőgazdasági szakközépiskolákat. Ugye Tolna megye is egy nagy hagyományokkal rendelkező mezőgazdasággal foglalkozó megye. Simonné Szerdai Zsuzsanna, a Szekszárdi Csapó Dániel szakközépiskola igazgatója is értékesnek ítélte a találkozót. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon hasznos szakmai egyeztetés volt, és nagyon bízunk abba, hogy a későbbiekben ennek aztán majd élvezni is fogjuk a hozadékát. A megbeszélés után Nagy István miniszter megnyitotta a Tolna megyei gazdászbált, ahol a helyi agrártársadalom tagjainak is volt lehetőségük találkozni a tárca vezetővel.